Piros alma hullott bal kezembe, 3 fele vágtam. Egy legyen azé, aki ezt a mesét elmeséli, egy azé, aki elbeszéli, egy pedig legyen a mesélőjé. Egyszer az igazság elunta vala egy helyt. Kenyeret turót tett, s jó fejtaris nyálva világgá indult. Ahogy meneget, valami árnyékból elébú a hamisság. Szerusz, drága rokony! Szerusz, földi, köszön az igazságes. Hova, merre? Világgá, szememmel látni, lábamot használni, karomot próbálni. Így beszélt az igazság. Eljobb a melléd álló kénes! Így rikkant a hamisság. Rakjuk össze kenyerünköt! Elébb a tétből faljunk, aztán az eimből! Jó-é! Megindulának együtt, s valóban elébb az igazság kenyerítették volt. Így állt az egyesség. Téltúl bélyes falák mind az igazság kötségit. Hamar zászaj lett neki a könnyű tarisnya. Lobogott az oldalán, ahogy a szél fütyölt. Üdő múlva megehült az igazság, de úgy esett, hogy nem kapott. A szeme kopogott, a hasa morgott. A kopogás-morgás azonban nem vala elég, ha kérte még szóval es. Adj egy falást, földi, mert megnyugodok. Adok szívesen, ha egy szemed elvehetem, így beszélt a hamisság. Az igazság odatartá jobb szemét, s anélkül maradt. Így került vacsora. Aztán, hogy oda a besmény megehült, bal szeme lett vacsoráitt a füzettség. Majd a bal karját, s még a jobbot es levágta neki kardjával a hamisság. Tőből, hogy ne lipinkázzék semmites. Szegény, hogy most már csak féligazság vala, egészen jól lakott a hamisság barátságával. Kérte, ha volna szíves valami városnak kapujába vezetni előtt, kudulás voltán feljebb jut. Fogta hamisság az igazságot, s egy akasztófa alá vezeté. Itt hamar feljebb juthat akárki. Hallgatódzott az igazság. Ha melyen város ez? Senki lélek nem jár benne. Nagy soká, nem soká, csak megnyílt volt a föld. 3 kimásztak onnét. Feketék volának mind az üst, s a füst. Elől 2 szarvik, hátul a 3, ha curikkolnának és csak kár csináljanak. Nyelvik bogra kötve görcsre húzva, nehogy véletlen valami szépet jót szóljanak. Ördögök volának. Hamar felszöktek az akasztófának tetejbe, kakasszóig ott heppedeztek. Körmiket sárgítva szívaroztak, angyalok talpa alá füstölgettek. 3 sziptak, 1 töptek. Dicsérték az esti levegőt. Középen a nagy öreg főnök ördög, szélibe 2 küsebb munkás ördög. Na, kérdi a vén. Mit végeztetek? Lassan, érdemlitek-e oda lenn a forróstokot? Mondá az egyik küsebb. Volt itt egy orvos, az olyan uraságot tudott, a csonkáknak járást, fogást, a vakoknak látást szerzett. Na én azt az orvost megfojtam, evel a 2 kezembe. De rég, fájn furustok várod alén. De mi vala az az uraság, te? Kíváncsi vala a vén. Az éjjel új hód lesz, így magyaráz a küsebb ördög. Ilyenkor a ködből gyöngyharmat válik. A csonkák, ha ebbe az éjjel hullott gyöngyharmatba meghingerőznek, járni kezdnek. Vakok, ha szemigödribe csombolítsák, látást nyernek. Na, ez valami a híres orvos tudomány. No jó, kérdi a nagy öreg főnök ördög a más küsebbe. Add te a világot lefelé, fejlesztéd valamivel. Nem szégyenkezem, így beszél a másik. 3 istenkárinkodásnyira innet napnyugodt felé áll egy királyváros.
A városnak északi szegeletén 7 alsó mélyen van a források ereje. De én oda leásék, én arra sziklakövet töngöríték, ahol a vizek mind elapadnak. A város szonyan kell pusztuljon. Azt elvégezédi, így morog az öreg ördög. Én el, így vakkant a küsebb. Fájn furustok vár téged és odalenn. Egyszer biztos, hogy fájn. Ekkorra egy bogárcsorda harangnak repüle, a kakas ilyetten hajnalt kiállta. Az ördögök farkikot akasztófára csederíték, lesikulának, a hasadékba eltűnének. Immár az igazság a füle után okos, szüve után kíváncsi vala. Próbálta javára fordítani az ördög szót. Új hót ködjéből szállt, drága gyöngyharmadba, szorgoson meghingerőzött. Hé, a karjai úgy megépülének, olyan hosszan, már még huszkodta vissza. Dolgos kara drága holmi, dióverő pózna akad elég. Szemegödribe s harmatot csombolított, s megpillantá a kelő napot, keleten. Látva látatlanod kell az. Hálát adott az Istennek az igazság, hogy szeme lett, karja nőtt, s nyomba megindul a ma víz nélkül való városba. 3 miatyánknyira kelet felé. Városa közepén, gyászfeketébe, éppe a király busula. A sok szárosságot busulá. Az igazság ásót nyomott a markába, s hitta a déli szegeletbe vizet fokoztani. A király hitt az igazságnak, vele ment. Mikorra leástak 7 ásónyomot, s a sziklát eltöngöríték közösen, a források erei mind megnyilának. Eddig a szárosság volt baj, most a vizek mind megáradtak. Ott még az apró gyermek is úszni tanult, hogy a király és az igazság egymás mellett tempózgatnak. Rikkant a király, s vizet több. Te tetszel nekem! Ülj nálam! Egyik oldaladra kardot adok, másikra egy ügyes fehér népet. Ezt kösd fel, azt vedd el. Ez megvéd, amaz elszaporít. Tetszett az igazságnak ez a beszéd. Mikorra a vizek medrikbe tértek, nagy fényességbe költözött. Olyan az igaz dicsőség, a kerülőt keresi, a keresőt kerüli. Így aztán üdőtelve az is megtörtént, hogy a hamisságnak tarisnyája lett a szélnek játéka. Kenyere fogytán kúdulnia kellett, de csak kevés háztól boldogult. Gondolta, de jó lenne, ha még találkozhatna az igazságból, bár addig még adna valamit. Na éjségibe olyan tuhelyt tázott, a föld kacagott alatta. Igazság! Merre van? Ha még rajtamon kívül ki kiabálni? Más és az igazságot keresi. Tám ez is megehűlt. Hamisságot a maga hangja egészen megzavará. Ódalas helyen nem ismerte ki magát. Es mint csak rikojtott. Hol vagy igazság? Édes rokony! Édes rokony? Ha ez a másik rikótozó és rokon az igazság, akkor nekem is rokonyom, ha ki lehet az. Hey! Te ki vagy? Ne
Nétené, melyen tilibógyi ökröndi lélökhez. Ügyeltem még mamumá, porul jársz, hó! No, aztán addig hé, addig hó, egyszer hó joam. Ho! Ki vagy te, hogy fenyegetődzöl? Az igazság vala az. Dörgősön hüdített volt, s méges a hangja az eget karcolá. Hang után a hamisság elérte az igazságot. Kért egy falás kenyeret. Kapott az egy személyét. Másnapi kenyerit a más személyét, harmad s negyednapit a két karjáét kapta. Az igazságnak kardja, azt se hagyá meg. A hamisság immár vakon s csonkán kérte az igazságot. Vinni el oda, ahol a szerencséjét olyan ügyesen összekúdulá. Igazság a hamisságot amaz akasztófa alá vezeti. Főt hasadván jött a három ördög. De mikor az öreg számba kérné, mit műveltek, a más kettő magát megbikacsolá. Nem mondjuk. Valaki lélek kiholgotta a titkos beszédünket, s nagyobb baj. Azóta a csonkák épülnek, a sánták járni kezdnek, a vakok látást nyernek. Égje meg a tűz, lepje el a hó. S jaj, sápodoz a másik fekete. Ava víz nélkül való városba a források erej mi megnyilálnak. Mint csap szonyan halna, inkább buszkál a nép, fokhajma irgalmaz. No, de aki titok tudni eljön egyszer, eljön másszor. Így bőcsködtek, s megindulának kíváncsit keresni. Az akasztófa teteiből farokcsederítve lesikultak. Puhára purcantak. Jaj, te! Hát tudd meg, hogy éppen téged keres én! Így szavalának az erősen bizakodó hamisságnak. Ha nem hamisság, avval a bizakodásval úgy látszik, higany szorítál, vizet morkultál, s fövenyt fogtál. Ördögök a hamisságot ott helybe feldarabolák, még az apró csontját is elégeték. S amikorra a hamisságnak hamuja már csak, porhamu halommal a tenyerükön, megfuvinta. Így. Aranyalma hullott jobb kezembe, valahogy azt es háromfele vágtam. Egy legyen azé, aki e mesét meghallgatá, egy azé, aki meghallá, egy pedig legyen mind a hányunk.